Saját igényeinkhez való kapcsolódás csak akkor lehetséges, ha megvan a belső csendünk, és megvan az a nyugalom, hogy oké, akkor én most hogy is vagyok valójában. Csak hogy ezt a kérdést úgy nem nagyon szoktuk magunknak föltenni. Lehet, hogy van egy téma, ami egyébként nagyon-nagyon sokakat érint nőként, sokkal több embert, mint gondolnánk csak úgy. Ez a téma a harc. A harc a kapcsolatban, harc önmagunkkal, harc a generációkból. A harc helyett választatunk egy olyan tudatos női létezést, vagy egy olyan tudatos energiát, ami teljesen másképp manifestálódik, teljesen más kommunikációt hoz, más mimikát hoz, más hanghordozást hoz, más jelenlétet hoz, egy megtartó minőség a férfi számára is, és a párkapcsolat számára is.